Sziasztok! Ez egy rövid bemutató videó Magic Shutter elektromos redőnymotornak az egyszerű MQTT-s működtetéséről. A videón 3 darab redőnymotornak a működése ez bemutatva, mindegyiknek leszettem a tetejét, hogy lehessen látni, hogy mikor melyik mozog, illetve nagyjából, hogy milyen sebességgel. A videón bemutatom egy IoT MQTT panel nevű programnak a beállítását, illetve a használatát. Ez az a program, ebből van ingyenes verzió, amikor vannak reklámok, illetve van belőle egy pro verzió, amikor elvileg nincsenek reklámok, ez most ugye az ingyenes verzió. A háttérben fut egy Raspberry Pi 4-es fix EP címmel, gyakorlatilag nagyon minimálisan bekonfigurált Home Assistant fut rajta, gyakorlatilag egy teljesen alaprendszer, egyedül a Mosquito MQTT szerver van rajta bekonfigurálva, és az is gyakorlatilag teljesen alapkonfiguráció, egyedül felhasználónév és jelszó van beállítva rajta, mind a kettő jelen esetben teszt. Ez amúgy meg is tekinthető itt a beállításoknál, annyi, hogy most nem látszik ugye a jelszó, de tehát ez a teljesen default beállítás, default 1883-as port TCP kapcsolat, vagy protokoll, és ugye a jelszó meg a felhasználónév és a jelszó is most teszt. Ezt mindegyik eszközön is be kellett állítani. Azt is megmutatom közben, hogy gyakorlatilag ez a 3-as eszköznek a tasmotás felülete. Itt be kellett konfigurálnia ehhez a fajta működéshez a generic modult, és ott a PWM1-et, a Relay 1-et és a PWM2-t és a PWM3-at kellett ennek megfelelően beállítani. Ezen kívül be kellett konfigurálni az MQTT-t, ugye itt van a Raspberry Pi-nek az IP címe, az fix IP-re van állítva a routerben, ugye a port 1883, a usernév és a jelszó is teszt. Illetve a topic alapból Tasmota volt, itt most el van nevezve Tasmota 3-nak, ez Tasmota 2, ez pedig Tasmota 1. Ez ahhoz kell, hogy az eszközöket meg lehessen különböztetni. Lesz majd egy együttes működtetés, az a default Tasmot-tas, tehát a többes száma Tasmotának azon a topic néven működik, vagy azon a topic néven keresztül éri el majd az MQTT kliens program. Gyakorlatilag ennyit kell bekonfigurálni az eszközökön. Most visszamegyek az MQTT kliens programba. Itt már ugye a beállított Pi4 látszik, ha rákattintok, akkor pedig bejön ez az legózott kezelői felület. Itt fölül van egy közös működtetés, ahol a közös pozíciót tudom beállítani, illetve közösen tudom választani a sebességét a készülékeknek, és ez ugyanígy meg van csinálva mind a 3 redőnyre. Ki volt próbálva több eszközzel is működik. Tehát itt van a redőny 1, 85%-ra van most állítva, hogyha az eszközökön állítjuk a pozíciót, illetve a sebességet, az is működik visszafelé kommunikálva. Tehát be van állítva, ugye ez most az 1-es redőny, itt a neve, erre a topikra van föliratkozva, erre fog küldeni üzenetet majd, hogyha ezt a csúszkát húzzuk, erre a HSB kolorosra, itt hogy a Tasmota 1 az első eszköz lesz. A feliratkozós topikja, ahonnét visszafelé kap adatot, az a Tasmota 1 per result. A payload az 0-tól 100-ig, és be van állítva, hogy a payload az JSON data, a visszafelé kapott adata, amire föl van iratkozva, az a var 1-en keresztül fog érkezni, és így állítja össze azt a küldendő csomagot, ez a 0 vesző 99 slider payload, ez pedig a csúszkának az adatát csomagolja be egy ilyen JSON üzenetbe, és ezt fogja elküldeni. Most nem fogom elmenteni, de gyakorlatilag ez az tehát ez a szükséges beállítás. Ugyanaz van beállítva mind a 3 eszköznél, illetve mindegyiken be van állítva ez ugye a sebessége az 1-esnek, be van állítva, hogy ugyanúgy a HSB color topicra fog írni a Tasmota 1-es eszközön, ugyanott jön vissza az adat, el van nevezve a rádiógomboknak mindegyik, hogy gyors, közepes és lassú, 0-1-2-es payloaddal, és itt is van egy kis trükköz is, itt is JSON-ben érkezik, vagy JSON-ben van csomagolva az adat,
A VAR 2-n érkezik a visszajelzése annak, hogy mi a sebessége az eszköznek, és itt egy nulla vesző radio button payload, és mellé írt egy plusz nullát, vesző nulla az adat. Ezt így kell használni, ez egy ilyen örökölt dolga az eszköznek, ezt így kell beállítani. Most ezt sem mentem el, de elmenthetném, elvileg nem lenne baj. Tehát gyakorlatilag, hogyha itt én most állítom a sebességet, akkor az eszközön átállítódik gyorsról közepesre, vagy lassúra. Hogyha az eszközön végzem el a sebességállítást, akkor ugye egy csipogás gyors, 2 közepes, 3 lassú. Tehát most lassú van, 3-at csipogott. De ha most visszarakom közepesre, akkor itt most nem csipog, viszont ugye közepesen van. Tehát ha megnyomom, akkor megint 3-at fog csipogni, hogy a lassúra megy. És ez mindegyik eszközre igaz. Gyakorlatilag itt az eszközöknek a sebessége egyenként állítható, illetve van egy speed all, amikor a tasmota S, tehát tasmotas topikra ír. Ha megnyomom itt a gyorsat, akkor gyakorlatilag az összeset átállítja. Tehát most elvileg mindegyik egy-egy csipogott a háttérben, de hát az nem hallani, vagy hát az nincsen csipogással jelezve, de igazából most mindegyik legyorsabban van, tehát ha megnyomom, akkor 2-t fog csipogni mindegyik. És akkor közben hozta is, hogy átállt mindegyik közepesre. Most mindegyiket lassúra állítom, első körben, és hogyha elkezdem mondjuk az elsőt lehúzni, akkor ott elindult a motor. Elindítod a másodikat is, mondjuk azt is viszonylag le, meg a harmadikat is, és látszik, hogy követi MQTT-n keresztül, ugye a visszaérkező üzenetben folyamatosan küldözgetik az eszközök a pozíciót. Ezért látszik, hogy hol tartanak. Hogyha valamelyik gombot megnyomom, akkor ugye meg fog állni az eszköz, mindegyik. Akármelyik gombot megnyomhatom elvileg. És most a pillanatnyi pozícióját mutatja mindegyik. Hogyha innét indítom a mozgatást, akkor is látszik, hogy mozognak az állapotjelzők. Ezt most lefelé, vagy ezt átállítom mondjuk gyorsra, és lefelé indítom el. Gyakorlatilag ez most az alsó végállás felé közeledik legnagyobb sebességgel. Ha itt nyomok egy közepes sebességet, akkor mindegyiket megállítja, és közepes sebességre kapcsolja. Ha most azt mondom, hogy menjen mindegyik kb. 85%-ra, akkor mindegyik elindul abba a pozícióba. Előfordulhat, hogy mivel itt nagyon kis távokra vannak betanítva a motorok, ezért plusz-minusz egy egységgel kisebb vagy nagyobb lesz ez a pozíció, mint amit kértünk, vagy hát itt igazából még 2-vel is. De ez csak azért van, mert viszonylag kis utat járnak be most a motorok. Ugye látszik, hogy az alsó az jobban el van állítódva, vagy alacsonyabb pozícióban volt, ezért annak tovább tart, még fölmegy. És akkor, ha most átrakom mindegyik gyorsra, akkor gyakorlatilag a közös sávval le tudom küldeni az összeset alsó végállás közelébe. Tehát most azt mondom, hogy lassú, mindegyik megáll, és mindegyik átvált lassúra. Most fölküldöm az összeset. Vagy azt mondjuk közepesre kapcsolom, akkor leállítja, akkor közepesen indul el arra a pozícióra. És gyakorlatilag a sebességállítással most megállítottam az összeset. Az most még nincs megoldva, de elvileg viszonylag könnyen megoldható az is, hogy legyen egy stop gomb mindegyikhez. Tehát az már csak programozás kérdése, illetve kezelőfelület konfigurálás kérdése, hogy az adott pozícióban történő megállítás is megtörténjen, de igazából bármikor egy sebességállítással is meg lehet állítani az adott pozícióban az eszközt. Nagyjából ennyi lenne ennek a működésnek a bemutatása. Tehát gyakorlatilag van a háttérben egy bekonfigurált Home Assistantot futtató Raspberry Pi 4-es, egy teljesen alap Home Assistant-tel, be van rajta állítva egy Mosquito szerver, annak egy felhasználó név és jelszó. Elvileg bármilyen más broker megfelelhet erre a célra, tehát van androidos telefonon futó broker applikáció is, amit ugyanígy be lehet paraméterezni, és maga a telefon is lehet egyben broker, csak annak a háttérben futása az nem biztos, hogy mindig megtörténik, tehát az nem biztos, hogy szerencsés.
de elvileg bármilyen broker megfelel erre a célra. Fontos, hogy a brokernek az IP címe az fix legyen, illetve célszerű magukat az eszközöket is fix IP címre rakni. Köszönöm a figyelmet!